azt mondta, hogy a franciák, valaki azt mondta nekem, a ti franciák rám menősek vagytok. És kérdeztem, hogy végül is honnan tudod? Azt mondta, hát mindenki azt mondja. És így mennek a legendák. Van franciára menős, mint magyarra menős, mint a szlovákra menős, mint mindenki. Végül is. De éppen, amikor egy francia szerény és félős nem csinál semmit. Csak időnként szerencsé, hogy valaki észreveszi, hogy itt van. Ez a cseh lány nem vette észre, hogy itt vagyok, csak ment az utcán, csak egyszer csak néztem a szemébe, ő is, és egy kicsit észrevette, hogy itt vagyok, mosolygott, én is. És elment, és éppen ez a nap Párizsban ideg volt, és szürke volt az egész ég, sokfélő, és amikor elment, ki tudja miért, a felhők eltűntek, és egy szép fény jött. És akkor jött az első mondat ennek a dalnak. Les mûreries de Paris s'illuminaient de vous. Ez lesz. Ez egy cseh volt, mert hallottam, hogy beszélt csehül. És nem ismerem őt, akkor X-nek hívtunk. És ahhoz képest, hogy cseh, X-ova. Szóval ez most X-ova. On sentait la passion malgré vos